Én szerintem 5 évesen döntöttem el, hogy anyuka leszek. Fogalmam nem volt, hogy mi lesz a szakmám, és hogy mit fogok majd dolgozni, de hogy az biztos volt, hogy nekem lesznek gyerekeim, meg én majd férjhez megyek, és nem tudom, és én emlékszem, hogy ilyen nagyon lelkesen vártam, hogy meg is jöjjön, tehát hogy én így tudtam, hogy ez micsoda, és akkor én így néztem magamon a jeleket, volt egy kis könyvem, és én rettentően örültem neki, amikor megjött. Én a mai napig nagyon szeretem a menstruációmat, tényleg, én az egész ilyen ciklus, meg ezeket én nagyon mindig mindenki ilyen furának tart miatta, de én nagyon szeretem, így, ez így mutatja, hogy így minden rendben van. És amikor férjhez mentem, akkor nem sokat vártunk azért ezzel a történettel, mert szerintem 2 hónappal később kezdtünk el próbálkozni, és a kislányunk így elsőre beköszönt, hogy jöttem. Néha ez így bűntudattal töltött el egyébként, mert a környezetemben most nagyon sokan próbálkoznak, és azóta, mióta nekem azóta megszületett a kislányom, már fél éves, tehát hogy azóta próbálkoznak, és nagyon nehéz úgy benne lenni ebben, hogy fiatalok vagyunk, még mindenki 30 alatti, de mindenki gyereket szeretne, és így nekünk van, és senki másnak. És így nagyon-nagyon furcsa, kettős érzés volt ez az elején. Hogy így, inkább már a végén, hogy így én már itt vagyok nagy pocakkal, és a többiek meg még mindig hónapok óta kudarc, és ezeket élik meg, hogy megint megjött, és megint nincs baba, és nem tudom, és ez nyilván egy idő után nem tudok mit mondani, mert hogy én meg itt, mint egy nagy bálna megyek előre, és így találkozunk, ők meg ott vannak, és ez lehet, hogy így rossz volt nekik is látni, és ez tényleg nagyon érdekes tapasztalat volt a végén. Amúgy a várandóságom az nagyon jó volt, én nem dolgoztam, mert a munkahelyem az veszélyeztetettnek számított, és akkor így, ahogy mentünk előre, úgy gyorsultak azért így a nehézségek, de hogy összességében maga a várandóság, tehát biológiailag semmi problémám nem volt vele. Azt, hogy otthon szeretnék szülni, azt nagyon régóta tudom, és nekem ebben az édesanyám nagyon sokat támogatott, nagyon sokat edukált, inkább azt mondanám, mert hogy az ő szülései is voltak valamilyenek, mi ketten vagyunk testvérek, és tök más élménye volt az anyukámnak velem, meg a testvéremmel, de egyik se volt így a legnagyobb csúcsa így azért a szülésélményeknek, pozitivitás szempontjából, és ő nagyon régóta mondja, hogy azért ő szeretné, hogyha majd mi oda kerülünk, vagy hát én oda kerülök addigra, azért ennek már lenne egy ilyen másabb útja, mint ami neki volt annó, és ezért ő nagyon sokat beszélgetett velem erről, tehát hogy én a mai napig nagyon-nagyon-nagyon köszönöm neki, hogy ő ezt így mondta, hogy létezik egyáltalán más út arra, hogy én szüljek, ne csak kórházba. Olyan 32. hétben voltam, amikor így megcsapott az a félelmem, hogy mi van akkor, hogyha én nekem itt valamiért így kicsúszok ebből az időtartamból, amiben még így lehet otthon szülni. És először nekem az volt a félelmem, egyébként utólag ez így vicces, hogy mi van, hogyha hamarabb szülök meg, mint a 37. hét. És azért a férjemmel ezért tanakodtunk, én nagyon szerettem volna elkerülni a háttérkórházunkat, mert így nagyon rosszakat hallottam róla, és így mondtam, hogy hát akkor így nem szeretném azt, hogy akkor így valamiért így ott kössünk ki, ha csak nem mondjuk az otthonszülés miatt tényleg olyan szenárió van, hogy akkor be kell menni, nyilván akkor ezt tiszteletben tartom és megyek, tehát hogy nem lett volna ezzel semmiféle problémám, de azért úgy, hogy amit így meg tudok tenni azért, hogy ne kelljen bemenni, azt úgy megtenném. És akkor elkezdtem bújni a honlapjait a magánkórházaknak, és az egyik kórháznak a honlapján így egy ilyen nagyon ismerős név volt szembe, ugye jött velem szembe. Ő az apukám másodunoka testvére volt, aki a szülészetnek az egyik vezetője az egyik kórházban, de hogy erről így nem tudtam. És aztán kinyomoztam itt a családi kapcsolatokon belül a telefonszámát, hogy hát felvenném vele a kapcsolatot, mert hogy csak hogy nyugtasson meg, hogy amúgy ő így tudna esetleg segíteni, hogyha véletlen tényleg valami olyan szenárió áll fenn, hogy így nem tudok otthon szülni. Nagyon kedves volt, és mondta, hogy bármikor, hogyha hamarabb indul, vagy ha véletlen kicsúsznánk, vagy hogyha még nem indult meg, vagy megindult, de nem akarok otthon szülni, és még nem jöttek ki a bábák, hívjam fel. Ő egyetlen egy esetben nem tud ugye segíteni, hogyha már kijöttek a bábák, elindult az otthonszülés folyamata, és ugye ők háttérkórházat nem tudnak biztosítani, de minden más esetben nyugodtan keressen meg. És akkor én így megnyugodtam, tehát hogy nekem ez az egy félelmem volt, akkor ez így elhárult, és én mondtam, hogy akkor megyünk előre,
És amikor betöltöttem a 37. hetet, akkor meg jól hátra is dőltem, hogy jó van, most már akkor biztos, hogy otthon szülünk, nagyon jó, mert minden tesztemet, mindent megcsináltattam, minden szépen pipáltuk a listát, hogy minek kell megfelelni, és most már minden megvan, és aztán így teltek a hetek, meg a napok, és így nagyon nem akart jönni a baba. Úgyhogy felhívtam így 3 nappal az utolsó napunk előtt, ez egy csütörtöki nap volt az utolsó nap, amíg még szülhettünk otthon, és felhívtam a rokonunkat, és mondta, hogy legyen az, hogy akkor most adjuk meg még a babának ezt a 2 napot, és akkor a 3. napnak a reggelére 9 órára menjek be, és akkor ő megvizsgál, megbeszéljük a teendőket, de hogy azért így készüljek úgy, hogy valószínűleg el fogják indítani, mert náluk ez a protokoll, ők 41. hétnél tovább nem szokták engedni a várandóságokat. És akkor én mondtam, hogy oké. Letettük a telefont, kisírtam magamat, mert hogy marhára nem így szerettem volna, tehát hogy ott az egy ilyen nagyobb összeomlásom volt, hogy én nem ezt akartam a kislányomnak, én azt szerettem volna, hogyha itthon, nyugodtan, a férjemmel, anyukámmal, utolsó pillanatban is a bábákat megkérdeztem, hogy meddig vállalják. Tehát, hogyha csütörtökön beindul, mi az az állapot, amikor még kijönnek, és még ők levezetik nekem otthon ezt, segítik ezt a szülést, mert hogy én tényleg így az utolsó pillanatig szerettem volna, hogyha ez így legyen. És azt mondták, hogy ha olyan dél körül reaktív fázisba kerülök, akkor még valószínűleg, akkor még így meg lesz aznap a baba, és akkor még kijönnek. Csütörtök hajnali 2, 10 perces fájásokkal ébredtem fel. A kislányom nagyon szépen kiszámolt az utolsó napot, hogy akkor ő így aznap szeretne megszületni, amikor így a papíron lejár az időm az otthonszülésre. Úgyhogy így csak így felkelegettem ilyen 10 percenként, így egy fél álomba, hogy így most így valami van, akkor utána visszaaludtam. És az ilyen reggel, ilyen 6 óra környékén már azért úgy jóval sűrűbb volt, mint 10 perc, meg egy kicsit jobban is fájt, tehát hogy így azért haladtunk szépen előre, viszont ott volt az időpontom 9 órára a vizsgálatra a kórházba, illetve hát az első szülésem, úgyhogy nem tudtam, hogy ez most aktív szakaszba kerülök-e délre, vagy nem kerülök, vagy most ez csak egy eltart egész nap konkrétan, és majd csak pénteken szülök meg, amikor már ugye kvázi visszajeltem a rokonunk jó indulatával is, és a bábák se tudnak kijönni, és itt nem akartam tényleg leülni a földre a 2 szék közül, és reggel a férjemmel ültünk a nappaliba, méregettük a kis fájásaimat, és én így mondtam neki, hogy én most úgy döntöttem, hogy menjünk be. Úgyhogy bementünk 9-re, persze minden fájásom leállt, azonnal beültünk a kocsiba, és így paf, így elvágták az egészet, és a rokonunk még a műtőben volt, és ezért várnunk kellett, igazából 3 órát várakoztunk. Nagyon szép volt a nappali szobája a kórháznak, tehát hogy egyébként én így nagyon komfortosan éreztem magamat egy idő után. Végül is jó volt ez a 3 óra arra, hogy vissza is jöjjenek a fájásaim, tehát hogy megnyugodjak, most már itt vagyunk, ez van, vittük a cuccokat, hogyha úgy van, akkor bent kell maradni, akkor elindítják, vagy nem indítják, de igazából én reménykedtem, hogy végül is ez már egy elindult folyamatnak számít. Tehát, hogy így azért így nagyon reménykedtem. És délben megvizsgált, mondta, hogy hát 2 centire végül is már kitágultam, úgyhogy ebből még azért így nem tudott semmit mondani, mert engem azelőtt nem vizsgáltak meg soha, és így most ki tudja, hogy mióta volt 2 centi. Ott kicsit összeszedtem a bátorságomat, és így mondtam neki, hogy hadd kérjem meg, hogy csak holnap reggel legyen ballon. Hogy engem hagyjanak most egy picit megnyugodni, hadd legyek most itt, kapjunk egy szobát, hadd feküdjek le, vagy csak így ne járkáljanak körülöttem, és hogy így hagyjam már menni egy kicsit előre ezt a folyamatot, mert én amúgy lehet, hogy meg tudnék szülni már ma. Tehát, hogy én ezt így érzem, hogy ez egy tök jó nap arra, hogy én most megszüljek. És mondta, hogy rendben van, legyen ez, ő reggel visszajön, úgyis műszakba felrakja a ballont, hogyha úgy van. És ezzel a mondattal váltunk el, hogy ő nagyon azt kívánja nekem, hogy én most tényleg este meg tudjam szülni ezt a kisbabát, mert hogy egy olyan kollégája lesz az ügyeletes, pont aznap, akinek valószínűleg, így mondta, hogy akinek a nézetei valószínűleg egyeznek az enyémmel. És akkor rákerestem gyorsan az interneten, hogy ki ez a doktor, mert hogy életemben se hallottam róla, mert hogy orvos szinten nem kutakodtam, nyilván a bábákat jobban ismertem, hogy ki kicsoda a bába világban, de hogy így az orvosokat így annyira nem számoltam azzal, hogy nekem erre szükségem lesz, és így előjáróban az így fontos, hogy én keresztény vagyok, és
amikor megláttam, hogy egy keresztény hírportálon hozták le egy interjút vele, és hogy így miket mondott, és hogy ő presbiter a gyülekezetében, én ott így elkezdtem sírni a folyosón, és mondtam a férjemnek, hogy akkor ez így most jó lesz. Hogy engem nem olvastam el a titulusokat igazából, én csak megnyugodtam, hogy ez most így jó lesz. És én utána tényleg, szerintem ilyen 4:30 már azt se tudtam, hol vagyok, tehát már még mindig nem kaptunk szobát, az mondjuk egy kicsit durva volt, mert hogy ugye hát oda csöppentünk a semmiből, nyilván nem számolt velünk senki, és meg kellett várni, amíg ott valaki eltávozik egy szobából, és azért ez így hosszabb folyamat volt. Egyszer jött egy szülésznő, rendben vagyok-e, egyszer megvizsgáltak még, de hogy így nem piszkáltak, én mondtam, hogy én így jól vagyok, köszönöm, és akkor elmentek. És ilyen 4:30-től 6:30 én egy kádvízben így vegetáltam, vagy nem tudom, de egyébként erre sem készültem fel, hogy milyenek lesznek a fájásaim. Nekem 2 percig nem fájt, akkor elaludtam, és utána fél percig azt hittem, hogy nem tudom, leszakad az egész testem, kiszakadok magamból, vagy nem tudom, és így hátra nyúltam a derekamhoz, és így belemélyeztettem a derekamba az ujjaimat, és az úgy adott egy ilyen nyugalmat, vagy egy fájdalomcsillapítást. Szegény férjem mindent kitanult, amit csak lehetett, de hogy így nem bírtam elviselni, hogy hozzám nyúljanak, úgyhogy igazából a legtöbbet, amit hozzá tudott tenni, a jelenléte volt, az nagyon kellett, tehát hogy az, hogy nem egyedül vagyok ott egy ismeretlen helyen, hanem ott van a férjem. Meg azt, hogy tudtam enni, inni, az nagyon-nagyon sokat számított, tehát hogy így ő ott volt, nem kérdezett, adta, ellöktem, ha nem kértem, tehát hogy az nagyon-nagyon jó volt. És aztán bejött a doktor úr is, amikor ő is megérkezett, és bemutatkozott, és igazából belőlem csak így a fájások között így kiszakadt, hogy ugye maga tényleg keresztény, és hogy akkor jó kezekbe vagyok, és hogy ez nem kamu. És mondta, hogy nem, hogy nyugodjak meg, ő tényleg a lehető legnagyobb hitével, tudásával most itt van nekem, és segíteni fog, és nekem tényleg ilyen instant megnyugvás volt. Meg az, hogy igazából ott abban a helyzetben így a bemutatkozása után elmondta, hogy ő tudja, hogy én mire készültem, hallotta a történetemet, elmondta neki a rokonunk, hogy ez lett volna az utolsó napom otthon szülni, és hogy ő most tényleg nagyon szeretné, hogyha így minden úgy történne, ahogy én szeretném. És így tudni azt, hogy ő így ott áll mellettem orvosként, tehát hogy én így nem gondoltam volna, hogy van ilyen orvos, akinek ilyenek kijönnek a szájából. Tehát, hogy így most így igazából ő ott van, és akkor ő így, ha azt akarom, hogy menjen ki, kimegy, ha azt akarom, hogy jöjjön be, bejön. És akkor mondtam, hogy most egyelőre még szeretnék ketten lenni a férjemmel, de akkor már kérte, hogy azért lehet, hogy egy szülésznő így a közelbe legyen, és akkor ott már azért amúgy lehet, hogy jó is volt. Tehát, hogy ott én azt éreztem, hogy jó volt, hogy benn maradt a szülésznő, viszont ő így mondott egy ilyen mondatot, hogy hát, hogyha úgy érzem, akkor egy kicsit nyomjak rá. Na most én már olyan állapotban voltam, amikor nekem már az nem jutott eszembe, hogy ilyet nem csinálunk. A férjem szerintem nem is biztos, hogy tudta, hogy ilyet nem csinálunk. Nem tudom, tehát hogy nem tudom, hogy kinek a hibája vagy nem hibája. De nekem ez beragadt, és ott szerintem átkerültem egy olyan szakaszba, ahol már csak nagyon meg akartam szülni ezt a gyereket, és én elkezdtem nyomkodni. Amikor még nem voltak tolófájásaim igazából. És nagyon rövid időn belül elkezdtem nem tágulási vérzéssel vérezni, hanem jó, bőséges, piros vérrel. És akkor bejött a doktor úr, amikor már ez kicsit olyan gyanússá kezdett válni a szülésznőnek, és akkor behívta, és azt mondta, hogy itt nincsen semmi probléma, megy előre a folyamat, tehát ezt utólag mondta inkább már. Tehát közben nem mondta, hogy itt úristen vérzünk, vagy mi történik, vagy ő most azért jött be, hogy megnézze, hogy miért vérzek, hanem csak utólag beszéltük már. De azért mondta, hogy látta, hogy ez azért ott valami van, aminek nem úgy kéne lennie, és aztán amikor már tényleg jöttek azért ezek a keményebb tolófájások, akkor bejött a doktor úr is, és tanácsolt igazából csak. Tehát, hogy nem mondta, hogy akkor így kéne csinálni, hogy úgy kéne csinálni, megkérdezte, hogy jó lesne esetleg most, hogyha legugolok, amikor jön a fájás, ő majd segít, és tehát olyan volt a kitolás, az egész kitolásom, hogy én ezt nem gondoltam volna, egy kórházban lehet így. A férjem fogta az egyik kezemet, és a doktor úr fogta a másik kezemet, amikor nem volt fájás, akkor így támasztottak, én álltam, és a fájáskor legugoltam, ők tartották fönt a kezemet, és igazából egy ilyen hárman így felle gugoltunk, ahogy nekem jöttek a fájásaim. És így még arra is emlékszem, hogy a szülésznő ott oda meg akart nézni valamit, vagy nem tudom, és a doktor úr rásztott, hogy hagyjuk, hogy hadd csináljam én.
És hogy ez annyira sokat jelentett nekem ott, hogy így én ezt most így én csinálom, oké, segítenek, itt vannak, de hogy így ez most így az enyém. És aztán utána, hát nagyon szépen megszületett a kislányom 21 óra 22 perckor, még aznap, amikor ugye születtem volna otthon. és gyorsan ugye felküldtem ott az ágyra, rám tették, és emlékszem, még arra is emlékszem, hogy ott a szülésznő feje valahogy hozzá akart így nyúlni, és megfogta a kezét a doktor úr, hogy ne érjen a gyerekhez, mert hogy én nyúljak hozzá, meg az apja. És hagyták, tényleg végighagyták azt, amit kvázi így tankönyvileg megtudtunk, hogy felmászik, és megtalálja a mellemet, és ott lesz, és majd szépen szapizik, ahogy kell. És így is volt, tehát felmászott, kitaposta szépen a kis útját, és rögtön szépen cicin. Utána szerintem el is aludt. Tehát, hogy ilyen kb. Felsírni, csak ilyen kicsit felsírt, aztán nem tették, és ilyen kis nyugis volt. És akkor, amikor így már így megnyugodtam, ott volt a baba, minden rendben volt, megszületett a méhlepény, nem pulzált, elvágta a férjem a köldögzsinort, tehát hogy tényleg így a lehető leggyengédebb dolgokat sikerült így megkapnunk, és akkor így rám nézett a doktor, hogy most szét kéne odalent nézni, mert hogy így, hát nagyon-nagyon véreztem, ugye tudom, és mondtam, hogy hát mostanra már feltűnt, és azért én ilyen naívan megkérdeztem, hogy így maga szerint így kell varni. Rám nézett, így láttam az arcán, hogy így, hát itt az a kérdés, hogy nagyon, vagy nagyon-nagyon sokat kell varni. És én így éreztem, hogy oké. Tehát én eddig voltam felkészülve, hogy én megszülöm ezt a gyereket, és hogyha én ezt úgy szülöm meg, ezt a gyereket, hogy az én tempómban és az én dolgaimmal, és az én légzésemmel, akkor itt nem lesz semmi baj. Hát erre a nyomakodásra nem számítottam. Utólag, ahogy beszéltük a doktor úrral, kvázi olyan hüvei sérülésem lett belülről, ami akkor szokott lenni, hogyha valakit hasba könyökölnek, és kiforszírozzák a babát belőle. Úgyhogy ez azért így nem volt a végén egy ilyen kellemes érzés, viszont összességében meg így feküdtem, emlékszem így aznap este így az ágyba. Nyilván nem nagyon tudtam mozdulni, megpróbáltam kimenni mosdóba, mert ki kell menni mosdóba pisilni, én értem, de hogy így felálltam, és éreztem, hogy el fogok ájulni, egyszer el is ájultam egyébként, de hogy utána így mondták, hogy jó, akkor hagynak, tehát hogy szedjem össze magam. De hogy emlékszem, hogy így feküdtünk a férjemmel, és így igazából ez így tök jó volt. Tehát, hogy oké, vartak, oké, nem otthon született meg a kislányunk, de hogy így igazából nagyon jó volt. Még az is nagyon jó volt, hogy nem kaptunk szobát, mert legalább akkor nem velünk voltak elfoglalva az emberek. Tehát, hogy így minden tényleg úgy jött ki, ahogy annak ki kellett jönnie, és akkor így minden olyan kerek volt a végére.